Kedves barátaimnak, Annual Köbéson, köszönöm szépen, hogy megnézted a videó, és pontosan nézed az én csatornámról. Gyakorlatilag am goleo videóvé, akan vették goleo arasanové. Ezek nagyon hosszú év, majd blújden hírján. Nagyon csak magyarul beszélni, mert igen, tudom. No, kedves barátaimnak, köszönöm szépen még egyszer, hogy tetszett a videó. Ez nagyon hosszú év volt 2021, és remélem, hogy 2022 az jobbra lesz. Tudom, hogy a változás, amit lesz csúnya, vagy jó vagy rossz, de fontos, hogy marad kitartunk, és csak így továbbra, és pontosan igen. Az mert a zenét, pontosan a zenét a szívünkben, ez nagyon fontos, amit milyen az érzés, milyen a szívünkben, és milyen a lelkünkben, igen. Na jó, egészséget rá, köszönöm szépen, hogy tetszett a videó, és szavaztok. Jachedalkovision, Diolchymoriam an gwylio fideo ac hoffi fideo a gobeithio byddwch chi cael blwyddyn newydd dda iawn. Bod o gwyfad gyfanog és köszönöm szépen, hogy tetszett a videó. Blwyddyn newydd a gobeithio a diolch yn fawr an hoffi fideo. Finom fwyd. Egészséget rá.